A videóban meg fogom mutatni, hogy lehet skinetek a Minnesota-ban, Jézus Isten, de laggolok, és hogy ezért fel tudtok jönni, és akkor lesz skinetek, akár olyan is, mint az enyém. Na, de vágjunk bele. Első lépésnek keresünk egy platformot. Meg is mutatom melyiket. Vagyis hát amelyikről én szedtem le a skineket, mert több fajtát is leszettem. Na nézzük. Na, de hát ahonnan leszettem a skineket, az a Nova Skin. Nem kell ezt használni, nem muszáj. Meg tudom én, amúgy letöltöm a Herobrine skint, és megmutatom, hogyan működik ez. Na, be kell jelentkezni a Minnesota oldalon, shop.minnesota.hu, és fel kell ide menni, hogy skin feltöltése. Itt fel kell rakni egy skint, ilyenek közül, ami után felraktátok, és kész vagytok, nyomjatok a feltöltés gombra, és már is megkapjátok a skineteket. Na, hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Köszi a figyelmet! Na, szia!